Hölgyeim és uraim, kedves vendégeink, tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves mindnyájukat a Bethlen Gábor Alapítvány díjkiosztó ünnepségén. És hadd mutassam be Nikli János urat, a Katolikus Rádió bemondóját, aki kormányozni fogja majd a mai ünnepségünket. De előtte énekeljük el együtt a magyar himnuszt. Szeretettel köszöntöm Önöket a Bethlen Gábor Alapítvány díjátadó ünnepségén. Az alapítvány ugyan 30 éve működik, de mivel 1977-ben nem tarthatta meg díjátadóját a szervezet, így a mai a 29. a sorban. Tisztelettel köszöntöm a Bethlen Gábor Alapítvány kurátorait, eddigi és leendő díjazottjait. Engedjék meg, hogy bemutassam Önöknek az asztalnál helyet foglalókat. I. és Mária, Németh Ágnes, Ugrina Ranka, Lezsák Sándor, Péterfi László. Felkérem Lezsák Sándort, a kuratórium elnökét, mondja el ünnepi megnyitó beszédét. Hölgyeim és uraim, bár most vigyázó szemünket Brüsszelre vetjük, soha nem lesz jogunk elfeledni Rácz-Székespusztát. Mintha Jóisten 110 esztendeje 1902-ben Rácz-Székespusztán éppen november 2-án, halottak napján, és éppen I. és Gyula születésével kívánt volna figyelmeztető jelet küldeni, hogy következzék bármi, a halálon, a pusztuláson úrrá lesz az élet. Hozzánk, magyarokhoz ez a nap és az íjési életmű hangsúlyosan szólt és szól ma is arról, hogy lehetett borzalmakkal teli az elmúlt évszázad, sújthatott minket trianoni és egyéb politikai katasztrófákkal, nekünk az élet felé kell fordítani a tekintetünket, a magyarság jövendő életére kell ügyelni minden cselekedetünkben. I. és Gyula életének, életművének, közéleti szerepvállalásának ez volt a lényege. Őt arra kényszerítette és szigorította a történelem, hogy a magyarság egyszemélyes intézménye legyen, mert függő helyzetben volt Magyarország, nem volt szabadon választott parlamentje, az országnak sem volt képviselete, és az elszakított többmilliós magyarságnak sem. Csak néhány pillanatképet rögzítek most emlékeztetőül, hogy I. és Gyula milyen ingerülten reagált azokra a pártállami sajtóvádakra, amelyek például a népi urbánus vita kiéleződését láttatták abban az írói tiltakozásban, ami Kallós Zoltán romániai letartóztatását kísérte, amikor is a nacionalista román hatóságok összetörték a népdalgyűjtéshez használt Kodály Zoltántól kapott fonográfiát. Vagy azokban a hazai vízhangokban, amelyek a felvidéki magyar értelmiség panaszára fogékonyak voltak. Vagy abban a tiszteletadásban, ahogyan a költő Nagy László temetésén a végső búcsún résztvevők elénekeltük a magyar himnuszt. Sok társammal együtt a 70-es években
így és egy-egy gondolata, versben, esszében, naplójegyzetben, tanulmányban számomra is meghatározó volt, a nemzeti sorskérdésekben pedig megkerülhetetlen. Nélküle nem jöhetett volna létre 1979. májusában a fiatal írók találkozója Lakiteleken, és lélekben, erkölcsi kormányzóként velünk volt 1987-ben a Lakiteleki sátorban is. Igen, I. Gyula egyszemélyes intézmény volt, aki Csorri Sándor szavaival korán eldöntötte, hogy a vér aláfutásos Magyarországon nem a vakmerőség, hanem a józanság az igazán ősi állapot. Az íjési életmű része a Bethlen Gábor Alapítvány is. Bakos István kezdeményezésére az egyszemélyes intézmény több esztendős politikai küzdelemben alapítványi formában intézményesülhetett. 1979 karácsonya után I. Gyula, Kodály Zoltánné, Németh Lászlóné és Csorri Sándor alapítókhoz még 65-en, majd még 25-en csatlakoztak, akik aláírásukkal vállaltak szolidaritást a nemzetközösséget szervező, erősítő gondolattal, a Bethlen Gábor Alapítvány megalapításával. Az akkori aláírók 4/5 már nem lehet közöttünk. Csak úgy, mint az 5 évi politikai küzdelem után államilag jóváhagyott alapítvány első kuratóriuma tagjainak zöme. Élen Márton János elnökkel, Nagy Gáspár titkárral, és folytatva a sort Juhász Gyula, Kiss Ferenc, dr. Szabó Gábor és Vekerdi László kurátorainkkal. Halottak napja van. 1 perces néma felállással most emlékezzünk reájuk. Köszönöm szépen. Akikkel most emlékeztünk, történelmi örökséget hagytak nekünk, a nemzet ügyeinek szolgálatát. I. Gyula Hosszú tél című versében valamennyiük életre való reménye visszhangzik. Idézem. Mit sóváron egy életen behordtam, az, bár nélkülem, tovább él s éltett, fagyban, szélben, hóban. A népírók munkásságából újra kisarjadt népfőiskolai mozgalom tapasztalatával mondom, igen, idézem újra Ilyést, akad majd ifjú kéz, nem is egy, amely szavaink mély álomra gyűlt hadát fölébreszti. És így lehet Bethlen Gábor történelmi példázata, I. Gyula irodalmi és közpolitikai életműve, az örök melegű holnap ígérete. Köszönöm a figyelmüket. Most hallgassuk meg az imént is említett verset, I. Gyula Hosszú tél című versét a költő előadásában archív felvételről. Hosszú tél, fagyott, havazott szél fut, de az ó divatú tömzsi mély kaptár a kertben, hogy kamasz kezemmel zsupjára vertem, működött, mint egy modern dinamó. Ujjam emlékszik rá, most, hogy hófehér haj szeles telében küzdő szívemet tapintja, mert fáj, milyen üzenet zsibong abban is, milyen konok mély raj. Nehéz meghalni, így egy télre is bár. Hány zsong bennünk rég tetsz halod gyönyör, hány kín, mely elfeledten is gyötör. Oda a nyár, de lám, holtában is jár. Oda az élet, s mi lettem,
ami voltam, munkám, mit sóváron egy életen behortam, az bár nélkülem tovább él, s éltet fagyban, szélben, hóban. Non omnis moriar. Akad majd ifjú kéz, mely megütögeti letolván havát, szavaim mély álomra gyűlt hadát, s füleli, felelnek-e bár zümmögéssel. Ó, ha tudhatnám bár magam, mit válaszolnak, mi bennem, mint benned is, több, nagyobb annál, mi múló létemmel vagyok. Fogadj be, Kass, örök melegű holnap. Hölgyeim és uraim! A Bethlen Gábor Alapítvány első önálló díjátadó ünnepségére 1987. november 2-án I. és Gyula születésnapján került sor. A kuratórium azokat a vállalkozásokat kívánja ösztönözni és támogatni határainkon belül és túl, melyek a magyarság történelme során felhalmozott értékeit tudatosítják, hitelesen értelmezik, őrzik és gyarapítják, és amelyek a térség népeinek megbékélését elősegítik. A Bethlen Gábor Alapítvány kuratóriuma az idén 3 Bethlen Gábor díjat adományoz. A kuratórium Bethlen Gábor díjjal tünteti ki Sára Sándor operatőrt, filmrendezőt, a Duna Televízió alapító elnökét. Méltatására felkérem Bakos Edit mozgóképes szakembert, az Uránia Nemzeti Filmszínház igazgatóját. Tisztelt ünneplő gyülekezet, hölgyeim és uraim! Amikor erre a megtisztelő feladatra készültem, hogy Sára Sándort laudálhatom, azon törtem a fejem, mit mondanék róla, ha egy szóval kellene jellemeznem. Teremtő embernek nevezném. Értékteremtő erő valami fontos ügy szolgálatában. Ez az, ami közös minden alkotásában. Legyen az fotó, maga rendezte rövidfilm, játékfilm, dokumentumfilm, vagy akár egy televízió megteremtése. Operatőrként különleges látványteremtő képességét adta pályatársai alkotásaihoz. Sára Sándor ismert és mára elismert művész. Díjait, kitüntetéseit hosszan sorolhatnám, a szakmai művészeti díjak mindegyikét megkapta egészen a Kossuth-díjig. A magyar mozgóképmestere. Közéleti szerepvállalásait igazolták vissza a különböző civil szervezetek, amikor díjazottul választották. 1933-ban született Turán. A településhez, a vidékhez mindmáig hű maradt, ma is a Budapest-Köveskál-Tura 3-as vonzásában él. Káderlapja miatt édesapja jegyző volt, elsőre nem vették fel a filmművészeti főiskolára. De nem tétlelkedett. Fotografálta a turai lakodalmakat, dokumentálta a falu életét, ünnepeit. Munkába állt, s figuránsként bejárta, és közben megismerte az országot, a tanyákat, az ott élő embereket, gondjaikat, örömeiket. Fotózott, és a második felvételéjére vitt képeiről Illés György, a főiskola operatőr tanszakának vezetője így emlékezett. Feljött vidékről egy fiatalember egy hallatlanul érdekes fotósorozattal, álomszép dolgokat csinált. Úgy hívták Sára Sándor. A fotózást a filmkészítés mellett is folytatta. Gyönyörű állóképei beszédes emberi arcokat, házakat, tárgyakat őriznek a háború után rohamos tempóban felszámolt vidéki, paraszti Magyarországról. Őrzik, s közel hozzák az ezer ránccal barázdált, bölcs öreg embereket, és a távoli India csillogó szemű gyerekarcait, színes, különös világát. Én mind a mai napig a képek bűvöletében éltem, s élek, mondja. Ha egy filmben nem pontosak a képek, az engem zavar. Azt az alkotást én nem tekintem filmnek. Képteremtő fantáziájáról, kompozíciós készségéről az általa fényképezett sok szép film tanúskodik.
Gál Istvánnal készített Pályamunkások című vizsgafilmje és a Virágát a napnak című filmkölteménye a korszerű filmnyelv megteremtésének a kísérlete. Folytathatta volna ezt az utat is, hiszen mestere volt a szakmájának, és olyan egymástól távol álló rendezők változatos stílusú filmjeinek képi világát teremtette meg operatőrként, mint Gál István, Kósa Ferenc, Kardos Ferenc, Rózsa János, Szabó István, Ranódi László, Radványi Géza, és hát a felejthetetlen Szimbádban Huszári Zoltán. Neki azonban önálló mondandója volt. Az emberi sorsok, a történelmi fehérfoltok, a történelmi igazságtalanságok, anomáliák izgatták. A dokumentumfilm erejében bízva forgatja a Vízkereszt című filmjét, amelyben felejthetetlen képsorokkal hívja fel a figyelmet a tanyán élők életére, és ad kis reményt a reggeli napfényben a jégen sikló, kabátjukat a szélnek kitáró gyerekek záróképével. Az alkotában meglévő türelmetlen tenni akarás, szüntelen teremtési, jobbítási, kiigazítási törekvés megerősítést kap, amikor a Turán néprajzi filmet forgató Szőcs Istvánnal megismerkedik. Mellé szegődik, cipeli a statívjait, s tanul tőle. Csodálja tehetségét, alaposságát, az alkotás iránti alázatát, emberi, szakmai tisztességét. Szőcs István haláláig szóló mester-tanítványi, majd baráti kapcsolatuk születik. Szőcsnek, Illés Györgynek köszönheti, hogy noha 1956-ban tagja volt a Főiskola Forradalmi Bizottságának, nem érte komoly retorzió. Mindössze annyi történt, hogy elvégezvén a főiskolát büntetésből nem a játékfilm, hanem a dokumentumfilm stúdióba került. Alapító tagja a Balázs Béla stúdiónak, a magyar film nagy korszakát megteremtő fiatal filmes nemzedék szabadszellemű műhelyének, amely a 60-as években a demokrácia szigete. Itt próbálhatták ki világmegváltó ötleteiket, cenzúra és bemutatási kötelezettség nem lévén a stúdióban, gyakran a kimondhatóság határait súrolva. Itt született nagy visszhangot kiváltó rövidfilmje a Cigányok, egyik első dokumentuma a kiszolgáltatottak iránt érzett szolidaritásának. 1968-ban készítette első önéletrajzi ihletésű nagyjátékfilmje, a Feldobott kő, az 50-es évek drámáit ábrázolja kritikus szenvedéllyel. A Holnap lesz Fácán vérbeli szatíra a bürokráciáról, a 80 huszár hiteles krónikák alapján eleveníti meg egy Lengyelországban állomásozó huszárezred eszmélését és hazaszökésének történetét. A Tüske a köröm alatt a helyi kiskirályok ellen született, majd egyre drámaibb történetekben a Könyörtelen idők, a Vigyázók, a Vágy című játékfilmjeiben jeleníti meg múltunk tragikus eseményeit. Hosszú dokumentumfilmjeivel emberek sokaságának adta vissza az önbecsülését, emléket állítva azoknak, akiket egy korszak megbélyegzett. A Krónika című filmeposzával a második magyar hadsereg bekerült a nemzet és valamennyiünk emlékezetébe. A Doni katasztrófát feldolgozó filmfolyam olyan eseményekkel ismertette meg a közönségét, amelyeket egyéni sorsokon keresztül egy ország megszenvedett, de amelyek feldolgozásához a történészek csak később kezdtek vagy kezdhettek hozzá. Néptanítók című filmje, főhajtás, tiszteletadás azoknak a tanítóknak, akiket szinte kivétel nélkül kivittek a frontra, és akik alhadnagyokként, zászlósokként védték a rájuk bízott bakákat, és amennyit csak tudtak, hazahoztak. De ugyanígy védték 56-ban a falu népét, rendjét, miközben irányították a szabadságmozgalmat, amiért természetesen megkapták kegyetlen büntetésüket. A 14 részből álló nehéz sorsúak hősei a szovjet lágerekbe elhurcolt, és onnan visszatért túlélők. Ehhez a vonulathoz tartozik a Csonkabereg, a magyar nők a gulágon, az asszonyok sorsáról, akiket ugyancsak elhurcoltak, de a lefegyverzett ellenséges erők a nyugati elhurcolásról. Jellemzőjük a hiteles emberi tanúságtétel, amelynek segítségével mélyebben megismerhetővé, az utókornak átélhetővé válik a történelem. Az áldozatoknak pedig erkölcsi igazságszolgáltatást, elégtételt nyújt az, hogy mások is megismerhetik tragikus történetüket. A bukovinai székelyek sorsát bemutató Sír az út előttem című filmeposzhoz személyes emlékem is fűződik. Elkészültekor bekerült a Filmszemle programjába. A zsűri hosszan tanakodott, mert mégiscsak a játékfilmek versenyén voltunk,
Soha a Szemlék történetében előtte még nem díjaztak dokumentumfilmet. A filmnek azonban olyan erős katartikus hatása volt, hogy noha a zsűri különböző ízlésű, értékrendű tagokból állt, végül egyhangú döntéssel megelőzve a versenyben lévő összes játékfilmet megkapta a Szemle fődíját. És végül hadd szóljak Sára Sándor életművének legnagyobb hatású darabjáról, a Duna Televízióról. 1993 nyarán került a Duna Televízió élére, amelynek akkor a politikai szándékon és az indulásra biztosított mindösszesen 300 millió forinton kívül semmije sem volt. Nem volt műsortartaléka, gyártóbázisa, saját stúdiója, technikája, irodái, saját pénzügyi számviteli részlege. Volt viszont egy elszánt elnöke, aki elhatározta, hogy az összmagyarságnak szóló televíziót teremt, maga válogatott a csapatával. A médiaháború idején a politikai közéletben és a sajtóban megnyilvánuló Duna ellenes indulatok természetesen eljutottak a televízió falain belülre is. Sára Sándor megalapozott, kimagasló szakmai tekintélyének köszönhetően nyugalmat és magabiztosságot sugárzott közvetlen munkatársi környezetére és a Duna Televízió egészére, csak úgy, mint a külvilággal szemben is. A tervszerű építkezés nyugalmát, lendületét egy kiváló vezetőképességű, hitelesen dolgozó, a Duna Televízió arculatát meghatározó elnök volt Sára Sándor. Elszánt építő, aki 2000-re fáradhatatlan munkával kiépített egy televíziós szervezetet, és létrehozott egy csapatot. Kényszerű leköszönésekor egy önálló székházban elhelyezett, kellemes munkakörülményeket biztosító, korszerű technikával rendelkező, 4 darab stúdióval, 13 montírozóval, egy 5 kamerás közvetítőkocsival, a híradó korszerű newsroomjával és önálló szinkron stúdióval rendelkező televíziót adott át. Egy olyan televíziót, amely megkapta az UNESCO legjobb kulturális televíziójának járó kitüntető címét, de ami még ettől is több, kivívta az országhatárain túlélő magyar nézői számára legfontosabb kultúraközvetítő, hírközlő, oktató, közösségteremtő televízió rangját. Életem nagy ajándékának tekintem, hogy csapatának a tagja lehettem. Benkő Samó akadémikus, amikor az utolsó kuratóriumi ülésen megköszönte a munkáját, így jellemezte. A Duna Televízió és Sára Sándor személye összefort. Rendkívüli módon tisztelem Sára Sándorban azt, hogyha a meggyőződése azt diktálta, adott pillanatban tudott nemet mondani. Olyan időkben, amikor a közszolgálatra vállalkozott emberek hozzászoktak ahhoz, hogy többnyire igent mondanak azoknak, akiknek úgy érzik, a megbízatásából dolgoznak, ez rendkívül fontos tulajdonság. A változatlanul tevékeny alkotó évtizedek óta dédelgetett terveire nincs pénz. De mint élete során sosem tette, Sára Sándor most sem tétlenkedik. Továbbra is hatással akar lenni a közügyekre, szakmája ügyeire. Ha vannak partnerei, azokkal, ha maga marad egyedül, ahogy lehet, de tenni akar. Mind a mai napig vezeti a még általa létrehívott Dunaverzitást, elnöke az évente megrendezett Lakitelki Filmszemlének, a Magyar Művészeti Akadémia elnökségi tagja, és hogy az akadémia köztestület lett, s anyagi lehetőségek is adódtak, legendás munkabírása új feladatokat talált. Megismertetni a fiatal generációkkal a magyar filmművészet megszületett igazi értékeit, őrizni, dokumentálni a hajdan volt Duna Televízió értékeit, hallatni a szakma hangját a filmgyártással, terjesztéssel kapcsolatos ügyekben, ápolni az emlékét szeretve tisztelt mesterének, Szőcs Istvánnak, közeli pályatársainak, barátainak, Huszárik Zoltánnak, Gál Istvánnak. Most, amikor a Bethlen Gábor Alapítvány az alapítvány megszületésének 30. évfordulóján első ízben ítélte filmalkotónak a kuratórium a Bethlen Gábor díjat, ez az alkotó nem lehet más, csak Sára Sándor, aki az alapítvány jelmondata szerint az erőket együvé fogva a haza javára akart és tudott tenni. Élete, életműve nemzedékek számára legyen lelkesítő példa. Köszönöm, hogy meghallgattak.
Kérem Sára Sándort, hogy kitüntetését vegye át. Az érem Péterfi László szobrászművész alkotása, az oklevelet Lezsák Sándor, az érmet Péterfi László adja át. Hölgyeim és uraim! A Bethlen Gábor Alapítvány kuratóriuma Bethlen Gábor díjjal tünteti ki dr. Péntek János magyar nyelvtudóst, a kolozsvári Babes-Bolyai Egyetem tanárát. Felkérem dr. Kiss Jenő nyelvész professzort, az Eötvös Loránd Tudományegyetem Magyar Nyelvi Intézetének igazgatóját, méltassa a kitüntetettet. Elnök úr, tisztelt kuratórium, hölgyeim és uraim, tisztelt jelenlévők! Péntek János egyetemi tanár, a romániai magyar nyelvtudomány vezető tudósa, az erdélyi magyar értelmiség és magyar nyelv ügyének fáradhatatlan munkása, akit a Magyar Tudományos Akadémia 2004-ben méltán választott külső tagjainak a sorába. Körülményei szinte predestinálták őt arra a sorsra, tudniillik a felelősségteljes, széleskörű, a nyelvközösség érdekében végzendő munkálkodásra, amely osztályrészéül jutott. Ugyanis a néprajzi és nyelvjárási tekintetben is oly fontos, Kalotaszegi Körösfőn született 1941-ben, és a nagyváradi középiskolai tanulmányok után akkor tanult a Kolozsvári Egyetemen, amikor ott a tanszéken oktatott a 20. század második felének nevezetes erdélyi magyar nyelvész triásza, Szabóti Attila, Márton Gyula és Gálfi Mózes professzor. Ebben a szakmai és szellemi légkörben tőlük meghatározottan indult Péntek János kutatói és tanári pályája. Egyetemi oktatóként úgy szólván minden nyelvészeti tárgy tanításában részt vett, tudományközi területeket is bevonva kutatásába és az oktatásba is. Etnobotanikai, néprajzi, nyelvi kontaktológiai vizsgálatai mellett egyre nagyobb figyelemmel fordult a romániai, illetőleg általában a kisebbségi magyar nyelv helyzetének, állapotának, illetőleg nyelvi tervezési és nyelv, valamint oktatáspolitikai gondjainak a kérdései felé. Az erdélyi magyar nyelv legjobb nyelvész ismerője, aki bátran kimondja a keserű tapasztalatot is. Megfogalmazta, idézem, meg kellett érnünk azt, hogy nyelvileg egyre szegényedünk, miközben térdig járunk a kincsekben. Ahogy Sütő mondja, mit használ a vaknak, hogy az apja látott? Jól tudja, s tanítja is, hogy kisebbségi körülmények között az anyanyelv megtartása pozitív érzelmi viszonyulás, identitástudat, adott esetekben áldozatvállalás nélkül nem lehetséges. Okkal idézi Sütő András egyik sorát, amelyet az író egyik szereplőjének a szájába ad. Idézem, a nyelv olyan, mint az asszony, elhervad, ha nem szeretik.
Gazdag publikációk formájában hozzáférhető munkásságából néhány könyv és tanulmánycím világosan mutatja tevékenységének súlypontjait. A megmaradás esélyei. Anyanyelvi oktatás, magyarságtudomány, egyetem Erdélyben. A nyelv ritkuló légköre. Anyanyelv és oktatás. Az anyanyelv mítosza és valósága. Örökség és kihívás. Az erdélyi magyar nyelvtudomány a 100. és ezredfordulón. A külső régiók esélyei az új évszázad magyar nyelvű kommunikációjában. Péntek Jánosban a romániai magyar nyelv sokoldalú búvárát, az erdélyi magyar nyelv ügyének mindenes szolgálóját, az évtizedeken át sikeres tanszékvezetőt és építőt, a Magyar Tudományos Akadémia Kolozsvári Területi Bizottságának, az Anyanyelvápolók Erdélyi Szövetségének és a Szabóti Attila Nyelvi Intézetnek az elnökét, a magyar nyelvtudomány erdélyi követét, a kapcsolatteremtő és tartó, békét teremteni képes embert tiszteljük és köszöntjük. Kiemelkedő munkabírású, vendégtanárként oktatott 1990 után a budapesti, debreceni, szegedi, pécsi, miskolci és bukaresti egyetemen. Az említett elnöki funkciókon kívül számos tudományos és közéleti bizottság tagja, a Debreceni Egyetem díszdoktora, aki megszervezte és elismertette az első és mindmáig egyetlen magyar doktori iskolát Romániában. Az 1980-as évek elején kezdeményezte a romániai magyar oktatás reformját, és részt vállalt az új tankönyvek megírásában is. Számos szakmai elismerést, kitüntetést kapott, számos tudományos társaságban fejti aktív tevékenységet, mind otthon, mind Magyarországon. Ars poetikájaként értelmezhető egy a hitelben közzétett tanulmányában olvasható mondat, idézem: a méltósággal vállalható identitás számunkra a méltósággal vállalt, értékként őrzött és emberi teljességünk tudatában használt anyanyelvet jelenti. Az ő szavait kölcsönvéve mondjuk mi is, mondom én is, szívből jövő jókívánságként: maradjon meg a nyelvi hűség, a nyelv szeretete, a nyelvhasználat méltósága. Köszönöm, hogy meghallgattak. Kérem dr. Péntek János professzort, hogy kitüntetését vegye át. Hölgyeim és uraim! A Bethlen Gábor Alapítvány kuratóriuma Bethlen Gábor díjjal tünteti ki Jurij Poljakov orosz írót, kritikust, a moszkvai Literaturnaja Gazeta című irodalmi hetilap főszerkesztőjét. A méltatásra felkérem dr. Bíró Zoltán irodalomtörténészt, az alapítvány kurátorát. Kedves vendégeink, ünnepeltjeink, tisztelt elnökség! Ma itt a Bethlen Gábor Alapítvány
több évtizedes fennállása óta először orosz írónak nyújtjuk át a díjat. Jurij Poljakov személyében olyan írónak, aki munkái tanúsága szerint, értéktudatában, szellemében közel áll hozzánk, csak úgy, mint a korábban kitüntetett kelet-közép-európai írók. Választásunkat indokolja elsősorban írói alkotómunkásságának a minősége és törekvése, hogy kortársai tisztán lássanak egy arányaiban nagy, eredményeiben igen kétséges társadalmi átalakulás ügyében. Indokolta továbbá az író közéleti szerepe is. Jurij Poljakov nem csak íróként, a Literatúrnaja Gazeta főszerkesztőjeként is sikeres, mert munkássága értékrendet védő és alakító. Számunkra mindezeken túl különösen fontos tény és megtisztelő tény az is, hogy éppen ő, a Társaság az orosz-magyar baráti kapcsolatokért nevű szervezet elnöke, melynek magyarországi partnere a nemrég megalakult Magyar Tolsztoj Társaság. Van Jurij Poljakovnak egy 1997-ben megjelent publicisztikáit tartalmazó kötete, melynek ezt a címet adta: A hazugság birodalmától a hazugság köztársaságáig. Tekinthetnénk ezt a mondatot eddigi életműve összefoglaló címének is, hiszen nem csak publicisztikában, de regényben is, interjúkban is arról beszél, arról ad képet, hogy a történet, amit nevezhetünk rendszerváltásnak, átalakulásnak vagy akárminek, hogyan taszította a szovjet diktatúra valóságából Oroszországot egy másik torzvilágba, melyben megint a kisember veszített, és persze a kifosztott ország. A kommunista bürokraták uralma és hazugság halmaza után miként következett az új kapitalista oligarchák uralma a neoliberális hazugság halmaz tetején? Hogyan lényegült át a tegnap komszomolistája a rendszerváltás új gazdag sikeremberévé? A történelemnek miféle képtelen törvénye az, hogy ugyanazzal a bottal hajtják a népet a szocializmusba, amellyel azután kiűzik onnan, beleegyenesen a vadkapitalizmusba, az egyik mérgezett paradicsomból a másik mérgezett paradicsomba. Poljakov a bot azonosságáról beszél. Engedtessék megjegyeznem, hogy alighanem a botot mozgató kéz is ugyanaz. Sőt, a történet országonként is ugyanaz. Ha kivonom belőle a vodkát és a szóljankalevest, és behelyettesítem mondjuk badacsonyi borral és jókai bablevessel, már is minden annyira ismerős. Ezért érezheti otthon magát az ember Jurij Poljakov szatirikus regénye a Gödöllye tejben olvasása közben. A magyarul tavaly Goretic József fordításában, a Helikon kiadásában megjelent regény az orosz társadalom körében a Gorbacsovi glasznost és peresztrojka program idején játszódik. Az alapötlet egy fogadásból nő ki, miszerint akárkiből lehet híres írót csinálni. Lehet egy félanalfabétából is. Csak megfelelő mennyiségű üres lapot kell bekötni gondosan egy mappába, a mappát forgalmazni kell az irodalmi élet bürokrata döntéshozói körében, és el kell híresztelni az írók házában, a kritikusok között, hogy zseni született, okkal bízva abban, hogy a mappát senki sem nyitja ki, a mű senkit sem érdekel. Csak maga az újdonsült irodalmi celeb érdekes, aki főhősünk, az epigramma költő kreatúrája. Főhősünk, illetve antihősünk egyébként verses köszöntőket szokott írni különféle úttörő szövetségi vagy szakszervezeti ünnepi alkalmakra, és írja a gumigyár történetét. A regény nagy fordulópontja lesz az a pillanat, amikor az író kreatúra a moszkvai televízió élő adásában egy rövid, de nagyon hatékonynak bizonyuló, itt azonban nem idézhető szóval minősíti a szocialista realizmust egy véletlen tévedés következtében. E tömör minősítésből hatalmas botrány kerekedhetne, ám az a nyomdafestéket nem tűrő szó beindítja a rendszerváltás motorját. Nem hiába forgatta hát az író kreatúra folyton a kezében a Rubik kockát, és ha kérdezték, mit csinál, nem véletlenül válaszolta a betanult mondatot:
Keresem a kor kulturális kódját. Ő a maga részéről meg is találta. Főhősünk pedig megnyerte végül a fogadást, írót csinált a senkiből. Így átvehette a nyereményét, a minden titkokat rejtő szabadkőműves enciklopédiát. A sors iróniája azonban, hogy mire magáénak tudhatta, már nem volt tiltott könyv, ez sem, bárki hozzáférhetett, és már a tegnapi titkok sem voltak olyan érdekesek. Jurij Poljakov sziporkázóan szórakoztató, ötletekkel teli szatírát írt. Regényének fontos szereplője többek mellett például egy találmány, az Amorálovka, mely a férfiaknak a házasságtörés amúgy fáradtságos munkájához ad herkulesi erőt, az írónak pedig az alkotó munkához. Issza is mindenki, aki hozzájuthat, a házasságtörés és egyéb kalandok mennek is, csak az alkotás döcög. Főhősünk például, aki miközben írja az epigrammákat, a verses köszöntőket, folyton az opuszka, vagyis az igazi nagymű megírásáról álmodik. Mire véget ér a könyv, el is jut odáig, hogy az opuszka első mondatán töpreng. Az Amorálovka elfogy, az opuszka várat magára. Úgy látszik, a művek nem sietnek megszületni. Maga a történelem is ritkán teremt igazi műveket, igazi hősökkel. Talán ezért mondja a szerző, olyan korban élünk, amikor antihős bármelyikünkből lehet. A sziporkázó szatíra végül teret nyit a szomorúságnak. Mert, ahogy Poljakov mondja, a nem túl vidám nemzeti valóságra ébreszt. Jurij Poljakov azonban az opuszka első mondatát már leírta, és már itt van a folytatás is, az új regény, mely éppen most jelent meg magyarul, Szökni szeretnék címmel. Kívánunk legújabb regényéhez újabb sikert, és a magyar-orosz, orosz-magyar kapcsolatokhoz tartós derűt. Köszönöm a figyelmüket! Jurij Poljakov úr, kérem fáradjon a színpadra és vegye át kitüntetését. A Bethlen Gábor díjasok köszöntésére felkérem Török Tilla előadóművészt, a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem hallgatóját, akit ez évben Junior Prima Primissima díjjal tüntettek ki. Hallgassák szeretettel! Úgy válogattam a magyar népdalkincsből, hogy a díjazottak szülőföldjének és szülőföldjéhez szóló dalokat hoztam önöknek. Galga mentéről lesz az első. A túrai bíró szőlejébe megérett a ropogós cseresznye, olyan piros, mint a lecsordult vér, meghalok az első szeretőmért. Olyan piros, mint a lecsordult vér, meghalok az első szeretőmért. Olyan legény akart hozzám járni, ki az ajtót nem tudta bezárni. Megtanulja, lesz még rá ideje, 3 évig leszek szeretője. 3 évig leszek szeretője, azután meg a kedves felesége. Kalotaszegről következik. A mérai egy tetőn, integet a szeretőm, fehér kendőt lobogtat, engem oda csalogat. Fehér
fehér kendőt lobogtat, engem oda csalogat, egy ne csalogass engemet, mert én oda nem megyek, ne csalogass engemet, mert én oda nem megyek. A mérai csorgó víz, olyan édes, mint a méz, aki iszik belőle, vágyik a szerelemre. Én is ittam belőle, szerelmes lettem tőle. És egy orosz népdal következik. Hölgyeim és uraim! A Bethlen Gábor Alapítvány kuratóriuma ez évben 3 Márton Áron emlékérmet adományoz. A kitüntetés a karakteres nagy bronzérme Szervácius Tibor szobrászművész alkotása. A kuratórium Márton Áron emlékérmet adományoz dr. Pák Tibor jogásznak, a Nemzeti Ellenállás jeles képviselőjének. Felkérem dr. Petrik Béla kurátort, hogy dr. Kisgyé Csaba művelődéstörténész, a Varsói Egyetem tanára laudációját szíveskedjék felolvasni. Tisztelt ünneplő gyülekezet, hölgyeim és uraim, tisztelt elnökség! Először a szégyenről kell szólni. A laudáció első szava ez. Mindannyiunk szégyenéről, Magyarország szégyenéről van szó. Több mint 20 év telt már el azóta, hogy véget ért hazánkban a kommunizmus népnyújtó rendszere, és eltávoztak országunkból a megszálló idegen csapatok. És Pák Tibor nevét sehol nem találjuk azok között, akik magas állami kitüntetést kaptak. Érdemrendek, díjak neki nem jutottak. Annak a személynek, aki hosszú időn keresztül szinte egymagában képviselte a nemzeti ellenállást. Szál egyedül, ahogy tanúságtételében olvassuk. Aki keservesen megszenvedte, hogy volt bátor kiegyenesíteni a gerincét. Bizonyára megalkuvásainkkal, meghunyászkodásainkkal magyarázható, hogy nem szívesen nézünk bele az ő magatartásának leleplező tükrébe. Pák Tibor 1924-ben született polgári családban, Komárom déli részében. A komáromi Bencés gimnáziumban érettségizett, fiatal katonatisztként vett részt a II. Világháborúban, szovjet hadifogságba került, 3 évet töltött a Szovjetunióban. Jogi végzettséget szerzett, és az 50-es évek első felében műfordítóként dolgozott. 1956. október 25-én megsebesült a parlament előtti vérengzésben. Amikor 1957-ben munkahelyén körözték azt az ENSZ-hez intézett beadványt, amely a magyar ügy napirendről való levételét kérte, megtagadta az aláírást. Ettől kezdve rendőri megfigyelés tárgya lett személye. Pák Tibort
1960-ban tartóztatták le az államrend megdöntésére irányuló összeesküvés vádjával. Koncepciós perben ítélte el a kádári bíróság 15 év börtönbüntetésre. 1971-ig volt börtönben, amikor a rendszer propagandája szerint már évek óta nem voltak politikai foglyok Magyarországon. Több alkalommal folytatott különböző jogtalanságok ellen éhségsztrájkot, a börtönben sokféle módon kínozták, nem egyszer kezelték elektrosokkal is. A szovjet diktatúra gyakorlata szerint elmebetegnek nyilvánították, a hatalom szerint ugyanis nem lehetett normális embernek tartani azt, aki kétségbe vonja magát a rendszert. Minden lehetséges módon nyilvánosan is kifejezte azt a meggyőződését, hogy Magyarországnak joga van az önrendelkezésre, hogy a megszálló csapatoknak távozniuk kell hazánkból. 1980-ban részt vett a Varsó melletti Podkova-Lesznya városában a Szolidaritás éhségsztrájkjában. Ez a lengyel város később díszpolgárává választotta. 1981 után különböző politikai tüntetések, évfordulók alkalmából 8-szor tartóztatták le, 1988. október 23-án ugyanazon a napon 2-szer is. Pák Tibor mindvégig rendíthetetlenül hitt abban, hogy Magyarország visszaszerzi a függetlenségét. Egyedül volt sokszor, és nem kíván csatlakozni táborokhoz, akkor sem, amikor már elkezdődtek nálunk a politikai változások. Érdemes idéznünk vallomását egyik interjújából. Az igazság szolgálata alapvető emberi kötelességünk. Lelkiismeret furdalással mondunk köszönetet 2012-ben ezért a helytállásért. Ha van még nemzet e hazán, azt olyan embereknek köszönhetjük, mint Pák Tibor. A magyar nemzeti ellenállás töretlen gerincű hősének. Az előadó jogán engedjék meg, hogy mintegy a laudáció lábjegyzeteként 2 idézetet fűzzek Kisgyé Csaba laudációjához. Mert mennyire is illik ide Pák Tibor életútjához Márton Áron püspök jelmondata. Non recuso laborem, azaz nem futamodom meg a munka elől, vagy egy más értelmezés szerint nem utasítom el a szenvedést, a bajt. Amikor Pák Tibor arra emlékezett, hogy hogyan is lehetett elviselni a börtönben az 5 hétig tartó kényszertáplálást, minden étkezésnél tudva, hogy mi vár rá, de emberi jogait nem feledve, elszenvedni az 5 évi magánzárkát, az éber állapotban történő villamos árammal kezelést, a központi idegrendszerre ható vegyszerekkel, inzulinnal történő kínzásokat, azt írta. Mindezt épp elmével túlélnie csak az Úristen különös kegyelmével volt lehetséges, és hogy az ilyen beavatkozások ellenére is megőrizzük személyiségünket, tudnunk kell, hogy e világi életünk csak próbaút. A fentiekre azért szerettem volna a figyelmet irányítani, mert Pák Tibor esete példátlan volt, és a vele szemben tanúsított brutalitás messze túlmutatott azon a képen, amelyet akár mi magunk, akár a nyugati világ is hajlandó volt elhinni a Kádár rezsimről. Ezt a példamutatást és emberfeletti bátorságot, kitartást és hitet szerettük volna a Márton Áron püspökről mintázott díjunkkal elismerni. Köszönöm szépen! Kérem dr. Pák Tibor urat, hogy kitüntetését vegye át.
katonáron emlékérmet adományozott a kuratórium Kunkelné Fényes Ildikó fizikusnak, a Latin-amerikai Magyarországos Szervezetek Szövetsége elnökének. A méltatásra felkérem Zika Klára közírót, a hajdani MVS nyugati régiója egykori titkárát. Tisztelt elnökség, kedves egybegyűltek ünneplők! Nagy megtiszteltetés és öröm számomra, hogy egy olyan emberről szólhatok most Kunkelné Fényes Ildikó személyében, akinek a magyarságért végzett szolgálatát közelről ismerhettem. Közös munkánk jelentős része az 1996-os millecentenáriumi ünnepségekhez kapcsolódik. A Horn-kormány regnálása alatt egyedül az akkori Magyarok Világszövetsége tartotta fontosnak, hogy méltó ünnepség sorozatot rendezzen. Ildikónak köszönhető, hogy gazdag kiállítási anyag került a venezuelai magyarokról is ópusztaszerre, a világmagyarság hajlékába, amely a honalapításunk 1100. évfordulójára rendezett 4. világtalálkozóra épült fel. Ő írta meg a történetüket is. Kedves egyénisége, pontos, precíz munkája örömtelivé tette együttműködésünket. Barátságunk ekkor kezdődött, és tart a mai napig. Magyarországot 1945-ben hagyta el szüleivel és hugával, és 2 éves németországi menekülttábori tartózkodás után Venezuelába emigráltak. A kezdeti nyomorúságos éveket követően a szülők minden áldozatra készek voltak, hogy leányaikat tanítassák, hitükben, magyarságukban megtartsák. Fényes Ildikó fizikusnak készült, egyetemi tanulmányait az Egyesült Államokban végezte. Az Úristen különös időzítésének köszönhetően első nyilvános szereplésére meghívott szónokként a Nemzeti Diákszövetség nagygyűlésén került sor, melyet az 1956-os menekültek ügyében hívtak össze. Már ekkor önkéntesnek jelentkezett, segített a fiatal menekültek fogadásánál, az egyetemekre való elhelyezésüknél. Az egyetemen, ahol tanult, 1 éven át szervezte a ruhák gyűjtését és Magyarországra küldését. Egyetemi tanulmányait befejezve visszatért Venezuelába, Caracasba, majd házasságot kötött Dieter Kunkel német építészmérnök várostervezővel. 3 gyermekük született, akiket picikoruktól magyar kultúrában neveltek. Amikor a gyermekek kicsik voltak, megfelelő irodalom híján saját kezüleg írt könyvecskét, magyar versekkel, mondókákkal, énekekkel, melyet férje illusztrált. Mindnyájan aktívan részt vettek a magyar közösség életében, melyet bizonyít az is, hogy az ottani közösség tiszteletbeli magyarnak fogadta német származású férjét. Ildikó miközben a Caracasi Központi Egyetemen tanított, a természettudományi és mérnöki fakultásokon, aktívan bekapcsolódott a venezuelai magyar közösség életébe. 14 éven át választmányi tagként a Magyar Házban ő rendezte a kulturális műsorokat, majd 1997-ig a Magyar Ház alelnöke volt. Mindszenty József hercegprímás 1975-ben pastorális látogatásra érkezett Venezuelába. Személyisége, szolgálatai az egész magyar közösség, főleg Kunkelné Fényes Ildikó számára életre szóló hatással lettek. Különösen azért, mert ő, mint a bíboros sajtófelelőse, 10 napon át kísérte, s fordított neki a sajtókonferenciákon. A látogatással kapcsolatban közel 100 cikket jelentetett meg az ország minden jelentős újságjában. Mindszenty hercegprímás elutazása előtt Ildikónak adta át az emigrációban élő magyarok számára írott szellemi végrendeletét. Döbbenetes maradt ez az élmény, mivel Ausztriába való visszatérése után néhány nappal a bíboros úr meghalt. Mindszenty József látogatása után világszórványban élő nemzettársaink teljesen új alapokra helyezték a magyar munkát, különösen az ifjúság nevelését. Ne halljon el nyelveteken a magyar szó, hagyományozta rájuk a hercegprímás. Ennek érdekében nyitották meg Caracasban a magyar óvodát, Ildikó pedig megalakította a venezuelai Magyar Kataszterbizottságot, amely azóta is rendületlenül működik.
Célja az ott élő magyarok összeírása és nyilvántartása, a magyar telefonjegyzék kiadása és a magyar származású gyermekek toborzása óvodába, cserkészetbe, egyházakba. 1990-ben szervezik meg a Venezuelai Magyar Szervezetek Koordinációs Bizottságát, melyben minden magyar szervezet képviselteti magát. A kezdetektől napjainkig Kunkelné Fényes Ildikó az elnöke. Országon belül és kívül ők képviselik az ottani magyarságot, szervezik a különböző nagyszabású megmozdulásokat, segélyakciókat. Ez utóbbiban húga a Németországban élt Csilla von Böselager, azaz Fényes Csilla példáját követte, aki Kárpát-medencei segélyakcióival és a Magyar-Máltai Szeretetszolgálat létrehozásával beírta magát a Magyar Szolidaritás aranykönyvébe. Az MVS-ben 1992 és 2002 között először mint küldött képviseli a venezuelai magyarságot, majd elnökségi tagként az egész latin-amerikai magyar közösséget. 2002-ben lépnek ki a belviszályokkal tönkretett MVS-ből, és 2 évvel később megalakítják a Latin-amerikai Magyar Országos Szervezetek Szövetségét. A LAMOS, melynek jelenleg is az elnöke, példa lehet más közösségek számára is, hiszen egyetlen szervezetként minden dél-amerikai magyar egyesületet képvisel. A Magyarországtól kapott segítséget egymással egyeztetve használják fel a fiatalok magyarságának megtartása érdekében, ingatlanaik tatarozására és az anyaországgal való kapcsolattartásra. Ildikó az említett tisztségekkel járó teendők mellett magánemberként is szenvedélyesen szereti a magyar kultúrát, irodalmat, színházat, népművészetet. A magyar kultúra megtartásáért való fáradozása családi életében sem volt hiába való, hiszen 3 gyermekük ma is tökéletesen beszél, ír, olvas magyarul, sőt folytatódik, mert 2 kicsi unokája is választékosan szólal meg magyar nyelven, ismeri a meséket, népdalokat. Kedves Ildikó, adjon néked a mindenható Isten még sok erőt, áldást, értékes szolgálatodhoz. Köszönöm szépen! Felkérem dr. Fényes Ildikó asszonyt, hogy kitüntetését vegye át. Hölgyeim és uraim! A Bethlen Gábor Alapítvány kuratóriuma Márton emlékérmet adományozott Agócs Sándor költő szerkesztőnek, a Lakiteleki Antológia könyvkiadó vezetőjének. Méltatására felkérem Ács Margit írót, szerkesztőt, a Magyar Írószövetség elnökségének tagját. Tisztelt elnökség, hölgyeim és uraim! A Bethlen Gábor Alapítvány díjátadó ünnepségein nem csak díjat kapni nagy tisztesség, hanem megszólalni is. Amikor felkértek Agócs Sándor Márton Áron díjának indoklására, úgy éreztem, mintha valamiféle díj lenne maga ez a felkérés is. Így hát szeretném elmondani, mi fűz engem a Bethlen Gábor Alapítványhoz. Ott lehettem az alapítása tervezgetésénél, ott voltam a Kárpátia étteremben, az első nyilvános, szélesebb körű megbeszélésen, és azok névsorában is ott vagyok, akik a nagyszerű alapítókhoz elsőként csatlakoztak. Erre mindig büszke voltam, jó néhány esetben megbántam közéleti aktivitásomat, de ezt soha. Helyesebb úgy mondani, soha nem volt okom rá. Felegyenesedést, szabad lélegzetet jelentett a 80-as években, minden egyes díjátadás nyílt kifejezése volt annak, hogy számunkra, a nemzetünk
és a közép-európai társnemzetek önbecsülése igen nagy érték. Érték a nemzeti létforma minden nemzeté az internacionalizmus sanda hazugságával szemben. És aztán milyen erőt adó volt 1994 után a himnuszt és a szózatot énekelni, bizonyára emlékeznek a várban, szívünk telve keserű csalódással, hiszen a megdöntöttnek hit diktatúra káderállománya, klientúrája kisé átöltözve visszatért a politikai hatalomba is, más hatalmi ágazatokból el sem ment. De mi akkor is lankadatlanul tapsoltunk a magyarság, a szabadság és a felemelt szellem hőseinek, biztatásul, hogy folytassák munkájukat, de valójában magunkat biztattuk ővelük azzal, hogy vannak ilyen embereink. Évről évre részesítjük magunkat ebben a biztatásban, sajnos egyszer sem kellett azt éreznünk, hogy nincs már szükségünk rá. Agócs Sándor mindvégig látható felvázolt történelmi tablón. Rendszerváltó aktív értelmiségiként, aki még a költői énjét is felfüggesztette azért, hogy szolgálja a megsebzett nemzeti tudat gyógyításának ügyét. Nyomdát teremtett Lakitelken 1990-ben, s hogy ez mekkora tett volt a nemzeti demokraták táborában, csak azok tudják felmérni igazán, akik emlékeznek 1988-89-es nyomtatványaink siralmas külsejére. Emlékeznek rá, hogy az MDF első országos gyűlésén a szavazáshoz a 600-700 darab soklapos jelöltlistát stencilgépen kellett előállítani, hajnalig forgatva a gép kerekét. Agócs Sándor az Antológia Kiadó webhelyén azt írja, hogy jó részt külföldi, kanadai segítséggel, részben helyi cégek és áldozatos magánemberek támogatásával sikerült a nyomdát elindítani, de ahhoz, hogy professzionális könyvkiadóvá fejlődjék néhány év alatt, az ő személyes áldozata és hozzáértése kellett. A 90-es évek elején a könyvkiadás anarchikussá vált a nagykiadók felbomlásával, sok-sok profithajszoló kiskiadó jelent meg, az értékes kortárs szerzők púp voltak ezen kiadók és a könyvkereskedők hátán. Néhány adósságoktól nyögő kiskiadó jóindulatára szorultak, és ezeken az izzadságosan világra segített könyveken viszont meglátszott a pénztelenség és a kiadói amatőrizmus. Csúnyák voltak, lapokra estek szét, hemzsegtek a szedési hibáktól, különösen a nemzeti szellemiséghez kötődő szerzők és kiadók jártak rosszul. Balliberális kötődésűek könyvei dizájnosabbak lehettek, és tőlük nem irtózott az elprivatizált könyvpiac sem. Ebben a helyzetben valószínűleg egy vállalkozási tanácsadó cég azt mondta volna Agócs Sándornak, hogy Isten ments könyvkiadót alapítani eszébe ne jusson, pláne a népi nemzeti közösség fészkében Lakitelken. Nem tudom, mit gondolt akkoriban erről, minden esetre azt hiszem, éppen az adott helyzet, a hátrányos megkülönböztetés indította arra, hogy korszerű és szép környezetben modern gépekkel felszerelt könyvműhelyt hozzon létre. Hogy minek adott nyilvánosságot, milyen könyveket jelentetett meg, és milyen minőségben, csak is rajta múlt. Kétségtelen, hogy egy könyvkiadó nem helyettesítheti a média hatást, mégis döntőnek tartom az antológia kiadó szerepét, különösen a 90-es években. Szellemileg előkészítette és aztán támogatta a Népfőiskola programját, és tágabban a népi nemzeti értelmiséget. A 90-es évek egyik nagy szellemi feladata a korábban elhazudott történelmünk feltárása, köztudatba emelése volt. Már 1992-93-ban jó néhány ilyen témájú könyvet jelentetett meg Agócs Sándor, a közelmúlttól egészen az ősmagyar történetig.
Néhány könyvcím jellemzésképpen: az ősi magyar rovásírás, a közöttünk élő turulmadár, aztán több könyv 1956-os sortüzekről, már 1992-ben könyv Teleki párról, a Vörös könyv 1919-ről. Dokumentarista hűséggel reflektált a kiadó magára az éppen történő történelemre is. 1990-ben Beszélgetések a rendszerváltásról címmel ad ki könyvet, vagy például kiadja a fiatal politológusok antológiáját, amelyben akkor még fiatalként szerepelt Bíró Zoltán is. És természetesen közreadja a lakitelki találkozók dokumentumanyagát. A 90-es évek elejének másik igen fontos szellemi feladata volt a történelem által Magyarországtól elszakított magyarok visszaépítése a nemzeti tudatba. Lakitelek kezdettől gondot fordított a nyugati emigrációban született életművek honosítására. Ez az antológia kiadó könyvtermésén is megmutatkozik. Borbándi Gyula, Tollas Tibor, Juhász László neve akad szemembe a kiadványlistán, és egy válogatás, amely az emigrációs emlékíró pályázatra érkezett művekből készült 1993-ban. A történelmi témák a dokumentálás közelébe esnek a társadalom és gazdaság elemző művek. Kádár Béláé, Andorka Rudolfé, és a szociográfiák, például Zám Tiboré, Dobozi Eszteré. Jól látszik, hogy ez a fajta könyvkiadás misszió, különösen olyan korban, amelyben az egy nemzethez való ragaszkodás devianciának számít. E deviancia jegyében jelent meg 2002-ben és 2003-ban a kétkötetes nemzetismereti tankönyv az antológiánál, a Haza a magasban, a külhoni magyar diákoknak címezve. A hazaiaknak is szüksége lenne rá. És végül a kiadó szépirodalmi vonulatáról néhány szó. Nagyon szívesen adta ki Agócs a vele egy vétetésű nemzedék társai könyveit. Szervács Józsefét, Tóth Erzsébetét, Cserfőző Simonét, Nagy Gáspárét, és például a mai napon ugyancsak díjazott Szakolczai Lajosét. A felsorolást egyszer csak abba kell hagyni, de hadd említsek legeslegvégül egy verses kötetet. Szerzője Agócs Sándor, akinek költői énje tehát szerencsére mégsem esett áldozatul az elmúlt évtizedek rengeteg munkájának, napi harcainak. A Márton-áron emlékérmet Agócs Sándor értékmentő nemzetszolgálatáért kapja. Gratulálok! Felkérem Agócs Sándor urat, hogy vegye át kitüntetését. Kedves közösségünk, most hallgassák meg ismét Török Tillát, aki muzsika szóval köszönti a Márton-áron érmeseket. Áldott szűz anya, mennyei szép rózsa, boldog mennyországnak drága gyöngyvirága, vigyázz reánk, édesanyánk, angyaloknak királyné asszony,
Édes anyám, vigyázz reám, édes anyám. Fecském, fecském, édes fecském, vidd el az én nevelecském. Vidd el Dél-Amerikába, tedd a babám ablakába. Vidd el Dél-Amerikába, tedd a babám ablakába. Aki írdi, hogy honnan jöttél, kinek a bábája lettél. Mondd meg, hogy egy szív barna lánynak, a te kedves galambodnak. Mondd meg, hogy egy szív barna lánynak, a te kedves galambodnak. Magyarország, az én kedves szép hazám, oda vágyik az én szívem igazán. Én felültem a világ nagy lovára, de zabolát nem tettem a szájára. Én felültem a világ nagy lovára, de zabolát nem tettem a szájára. Magyarország, az én kedves szép hazám, oda vágyik az én szívem igazán. Vigy el, édes lovam hazámig, hogy ne fájjon gyönge szívem sokáig. Vigy el, édes lovam hazámig, hogy ne fájjon gyönge szívem sokáig. Hölgyeim és uraim, a Tamási Áron Alapítvány kuratóriuma az idén Szakolczai Lajos közírónak és kritikusnak adományozza a Tamási Áron díjat. Méltatására felkérem dr. Márkus Béla irodalomtörténészt, a Debreceni Egyetem tanárát. Tisztelt egybegyűltek, tisztelt elnökség! Engedjék meg, hogy úgy kezdjem a köszöntőmet, ahogy Szakolczai Lajos kezdett hozzá valaki méltatásához. Idézem, megbotránkoztatóan hangozhatik, mégis kimondom,
aki ma a Tamási Áron díjban részesül, régóta rászolgált erre az elismerésre. E bátor, sokakat netán megbotránkoztató indítatást kövesse, ami már eltér az idézett szövegtől, méltó a díjra a sokkötetes szerző, még ha nehezen tudjuk is megnevezni igazából ki ő. Annál elszántabban küzdködhetünk az azonosítással, minél több olyan vallomás vagy beszélgetés töredékére lelünk, amely tanúsítja, ő maga is küzdködik, humort izzadva az önmeghatározással. Nagykanizsán valamikor Vargának anyakönyvezték, ősei talán tűvel, árral, no meg kaptafával, és persze bőrrel dolgozó iparosok lehettek. A kézre, kézbe való simítandó és simogató eszközök közül ez utóbbit, a bőrt sokszor emlegeti, ahogy szakzsargonnal sem mondaná más kontextusban, vagy ahogy Bíró Zoltán írja, jó részt 18 éven felülieknek szánt humorban pácolva, a nemében nemesi külsőt öltött Szakolczai is, aki aligha az egykor sem morva határ menti Szakolczán tanároskodó Juhász Gyula emlékelő tiszteletbe keresztelte át magát ekképpen. De az is durva belemagyarázás lenne, hogy az LCZ-nal kényeskedne, megjátszaná az előkelőt, a finomat, ha már az a helyzet vele, hogy születésnapi, talán tréfás köszöntőinek egyikét, Fábián Lászlót idézve, kritikát ír Szakolczával. Ő maga nem tér ki rá, hogy kézre áll-e neki a szerszám, akár a jég meglékelésére szolgáló fejsze, akár a kőkorszakbeli balta formájában. Nem példálózik a cipőre, csizmára, esetleg ruhára, durván rávart vargafolttal sem, holott bemutatkozásai, életút interjúi során folyton fordozónak nyilvánítja magát, csak a lábbeli javítás helyett más mesterséget talál ki magának, az üstfoltozóét. Hogy miért éppen ezt rejtély, lehet a kis üsti miatt járta meg torka helyett az eszét. Lehet a politikai korrekt beszéd jegyében a drótostót helyett használja. Ez mégiscsak közelebb van egyik korábbi önjellemzéséhez, amikor a különböző művészi területek, az irodalom, a zene, az opera, a festészet, a grafika, a szobrászat között kóborló természetét, magatartását és érdeklődését a csavargóéhoz hasonlította, egyik kötetének a címe ugye a csavargó esztétikája. Vagy amikor lisztes arcú bohócként jelenítette meg magát, Paprika Jancsinak, annak a Harlekin típusnak a változataként, amelyet a talán legszeretettebb alkotók, költők és festők elemzésekor indulás óta sosem mulasztott el számba venni, ráirányítva a figyelmet bohóságba burkolt bánatára, a kedélyeskedés kételjeire. Régebben ritkán, mostanság gyakrabban merül föl benne, noha a szellem mindeneseként az önjellemzés gondol feladatnak tekintett sokágú ténykedésére, hogy vajon mit akar a rohanással legyőzni, kit megvigasztalni. Ahogy beszélgető partnere Ködöböz Gábor minősítette, az utánozhatatlanul egyedülálló létezés technikája ellenére vagy következtében a szabad országban olyan változásokat észlel, amelyek kedvét szeghetnék. Ő, aki előbb az ilyen vagy olyan virágzó vagy hanyatló, de szocializmus korában, tőle való érzékletes képpel élve mindjárt ott termett, ahol két felőt összeütöttek, mindegy hol, színházban, galériában, tanácsteremben, csak lehetőleg a határon túli magyar körében, most az úti költségek miatt is meggondolja, mozduljon-e. És meg amiatt is, mert a kultúra helyét átvette a politika, nincs mód, hely megmérni a művészi teljesítményeket. Ezért kesereg, mint egy a Munkásparaszt Szövetség szellemében az üstfordozó iparos szerepét a mezőgazdasági igavonókéra cserélve föl, ekképpen az Ördög háromszéken vagy Tamásival Sepsiszentgyörgyön című útirajzos esszéjében idézem, talán csak azok a bivajok haltak ki, hogy nem mondjam, az összmagyarságban gondolkodó marhák, akik minden nehézség ellenére, hiszen többnyire saját zsebükre ment a tudósítói kíváncsiskodás, rohantak egy Kós Károly születésnapra,
vagy valamely szenzációnak ígérkező haraggyöngy rendezésre. Naivitásukban hihették, hogy az ilyesféle utazás ellen próbáló erő is, de egyben sohasem kételkedtek a Trianon által megszabdalt ország kulturális vérkeringését épp a kimetszett részek bekapcsolásával fenntartani szolgálat, idézet vége. A díjazandónak a görög istenekénél rettenetesebb haragját, mint Szilágyi Domokos írta volt, rettegő tisztelőjeként magunkra vonni nem akarnánk. Kivált kép, hogy dühös természetűnek tudja magát, kitől idegen a szelídség és az alázatosság. Félve állítjuk hát, hogy a magyar nemzet vérkeringésébe nem csak a ma vagy lemetszett részeket igyekezett ő a szolgálatos bekötni. A költő Szilágyi Domokos merész képzettársításokra csábító szavaival gyarmatügyi előadónak nem csak a szomszédos országokba szegődött, hanem kicsit messzibbekbe is, Amerikába, Angliába, Franciaországba, nem csak Székely Jánosról, nem csak Sütő Andrásról, Kányádi Sándorról, de Határgyőzőről, Súlyog Vincéről és sok más úgynevezett nyugati magyar íróról is természetesen kritikát, irodalomtörténeti tanulmányt szerzett. Ezeknek pedig Amerikának, Angliának és így tovább területi épségét veszélyeztetni, kultúráját meghódítani nem lehettünk gyanúsak. Gyanús viszont, hogy az ünnepelt önmegnevezései között a lótófutó is szerepel, alig hanem egy kamaszkori traumatikus élmény jelzéseként, noha nem szeretnénk egy erős lélek tárnáiban bányászkodni, tanult technikustól elvárható mély fúrásokat végezni. Történt egyszer, meséli, miután középtávfutóként sikereit tetézték, hogy az országos bányász mezői futóbajnokság 3000 méteres versenyében 2999 méterig éppen addig vezetett, idézem, a később világhírűvé lett Mecser Lajos előtt, ám az utolsó méteren lemerevedett, és még más valaki is megelőzte. Az egyméteres görcsöt úgy meséli el, mint élete sorsfordító eseményét, mint aki tulajdonképpen az irodalmat később vigaszként kapta. Mint aki nem szűnik meg eljátszani azzal a gondolattal, hány másikkal játszik még el, különösen a beszélgetései alkalmával és naplójegyzeteiben, hogy mi lett volna, ha Mecsert megveri. Talán neki is Nagykanizsán legalább, a Potyli partján, mint Paavon úrminak Helsinkiben a tengerén szobrot állítanak, vagy a drukkerek emlékezete őrzi örökre a nevét, mint Iharosét, Rózsavölgyét, no meg Vladimir Kucét. E képzeletbeli szoborhoz képest a Tamási Áron-díj csekérség, akárcsak az elmúlt hetekben kapott, de mégis gratulálunk hozzá, Arany János díj. Talán az lehetne igazibb kárpótlás, ha a következő hetek valamelyikén megkaphatná, ha volna ilyen, és talán Kányádi Sándor segíteni tud ebben, a Benedek Elek díjat is. Irodalomtörténészi kritikusi munkássága elismerését követően a mesemondói tehetsége előtt tisztelgőt. Az afféle történetek előadásáért járna ez, mint a Kassai Miklós börtönbeli kihallgatásáról szóló, amikor a rendőrtisztet azzal akarta jobb belátásra bírni, hogy felsorolta neki a Magyarországot 1956-ban 4-2-re megverő csehszlovák labdarúgó válogatott összeállítását, hozzátéve, miről volt nevezetes a középcsatár, egy bizonyos Fájó Reisle. Vagy a szakállas úttörőt megörökítő meséről van szó, amint kirúgta a labdát a Balatonba, és idézem, ezt ott, mármint a labdát a sás között millióan keresgélték. De amikor a szerkesztő rovatvezető korából farag történeteket, ezeknek is mesés az aurája. És milyen lehetett a fakitermelési, faszállítás technikai regényéé, a comberdőjé, melynek, ha előkerül valaha a szövege, bizonyosan új távlatokat rajzol az életmű mögé vagy elé. Addig is, ha másért nem, a ma utolsó 1 méterért és eme elkallódott kéziratért fogadja kárpótlásul a mai kitüntetést, vigaszdíjként a Tamási Áron-díjat, amelynek érméjén aranybetűk biztathatnának, hosszú futásodra mindig számíthatunk, Lajos.
Kérem a kitüntetett Szakolczai Lajost, hogy vegye át a Tamási Áron díjat. Az érem Tőrös Gábor szobrászművész alkotása, a kitüntetést pedig Ugrin Aranka és Lezsák Sándor adja át. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves elnökség, hadd mondjak egy mondatot a kitüntetettek nevében, köszönve a díjakat. A föld, amelyen sátorát felütötte magyar, őseinek vérével szerzett föld vala. Kedves tehát, mert drágán vásároltatott, írta valahol Kölcsei. A magyar kultúra is ilyen kincs, nyújts feléje védőkart. És hadd mondjak egy hangos lábjegyzetet is Pol Jakab barátomnak, aki nagyon szép hangú a hegedű, ugye, de hát a népdal mégiscsak emberi hangon népdal. Drága barátom, noha nem vagyok Saljapin, csak öreg gavalér üstfoldozó, de hadd lepjelek meg téged Saljapin kedvenc dalával. Volga, Volga, mać родная, Volga, русская река, не видала ты подарка от донского казака. Bocsánat. Kérem, engedjék meg Török Tillának, hogy ő is énekszóval köszöntse Szakolczai Lajost. Úgy döntöttem útközben, hogy mégiscsak inkább hegedűvel zárnám a díjazottak köszöntését, és nagyon örülök, hogy ez a megtiszteltetésért, hogy én köszönthettem őket zenével, és a magyar népdalkincsünkből válogatott dalokkal.
Kedves közönségünk, alapítónk születésének 110. évfordulója, valamint az 1956-os forradalom és szabadságharc 56. évfordulója alkalmából hallgassuk meg I.S. Gyula Örök művek világa című versét a költő előadásában. Örök művek világa, egy Giotto kép előttünk. 700 év távolából, győzelmes keretedből kinyújtva újat hallgatag, Giotto, töröld meg arcomat, szabadíts ki a rettenetből. Arany kereted egy ország határa, se vas, se tűz, se had, se más nem töri át azt, s itt kün Pest is pusztulás, ha bejuthatnék abba a hazába. A meg nem szelidített, a még vad évek, a jeltelen múlás futó homok pusztáiról fohászkodok felétek, át, föl, én is éljek. Hol rend s derű már, uralmon már az érdem, s a szépség vele oly gyermekin egyszerűn, láncon a halál, rács mögött a bűn, örök művek világa, ember csinálta éden, töröld meg szívemet, ha fölemelted, s leejted ismét. Megyek egy a nagy menetből, mely még sorstalan halad, s csak bámul föl, ahol már győzelmet ünnepelnek. Minden igaz mű ellenállási fészek, átvetett hitfő, tüzelő erőd, detronizálni a zsarnok időd, lobogjatok gyönyörű fölkelések. 700 év távolából ti fények, csüggedetlen hírtadók, biztatók, ti őrtüzek, hazát szerző szabadság harcaink, tovább az arany keretekben. Lezsák Sándor, a kuratórium elnöke zárja be az ünnepséget. Hölgyeim és uraim, kedves vendégeink, ebben a díjátadó ünnepségben feszültség van. A halottak napja teszi, íj és hangja, vagy egy olyan történelmi térerő van jelen, a művek erőtere, a kettő feszültsége. Igen, feszültség van ebben az estében, a nyugodt erő feszültsége. Kimondom, a nyugodt erő feszültsége. Mert legyőzhetetlen ez az erő, amit képviselnek az életművek. Köszönöm a laudációkat, köszönjük. Mindegyik egy láttató portré volt, amely ugyanakkor bennem visszhangozta I.S. Gyulának 1979-ben ott Lakiteleken a fiatal írók találkozóján megfogalmazott gondolatát, a végén, mint egy testamentum, hogy derű kell ahhoz, hogy elviseljük azt a feszültséget, amiben élnünk és dolgoznunk kötelességünk. És most, amikor megköszönöm valamennyiüknek a segítséget, és itt a zászlónak kötelessége, hogy elsősorban megköszönje a rendezvény patronálóinak, a Nemzeti Erőforrások Minisztériumának, a Nemzeti Kulturális Alapnak, az alapítvány a kelet- és közép-európai kutatásért és képzésért kuratóriumának nagylelkű támogatásukat, valamint az Uránia kedvezményes terembérét, munkatársainak segítségét, és mindazok támogatását, segítségét, figyelmét, akiknek közreműködése és adománya hozzájárult az immár 3 évtizede működő Bethlen Gábor Alapítvány díjátadó ünnepségének méltó megtartásához. Bejelentem, hogy a Teleki Pál érdemérem kitüntetést az idén először, és a jövőben is Teleki Pál szobránál, trianoni megemlékezésünkön adjuk át. 2012. június 4-én
A Teleki Pál szobránál az Ötvös Kollégiumban vette át a kitüntetését, és ezúton is szívből gratulálunk Döbrentei Kornél költőnek, a hiteles szerkesztőjének, Magyar Művészeti Akadémia tagjának. Hábel György úrnak, a nyugalmazott MÁV mérnök főtanácsosnak, a felvidéki magyarság patrónusának, aki a 9. évtizedén túl is szinte napi odafigyeléssel, kíséri figyelemmel és cselekvően a felvidéki magyarság és a kárpát-medencei magyarok sorsát, javaslataival, tanácsaival. És köszöntöm Mózsi Ferenc írót, Magyar Szellemi Védegylet alapítóját, a Százak Tanácsának tagját, úgy szintén Teleki Pál érdemi érdemet kapott. Szabó András előadóművészt, a Bethlen Gábor Alapítvány és az Ötvös Kollégium baráti körének tagját, valamint Udvardi Frigyes közgazdászt, a romániai magyar történeti kronológia létrehozóját, akik Teleki Pál szobránál vették át a Teleki érdemérmet. Szívből köszönöm a laudációkat, gratulálok valamennyi kitüntetettünknek, és megköszönöm áldozatos munkájukat, személyes jelenlétüket, különösen a távolból érkezett Juri Poljakovnak és kedves feleségének, aki szintén megtisztelt bennünket. És köszönöm Kunkelné Fényes Ildikónak, aki a tengeren túli Caracasból jött haza, és Péntek János professzor úrnak, Pák Tibornak, fáradtságos utat járva jelenlétükkel megtisztelték ünnepségünket. És most kilépek a forgatókönyvből, nem azt olvasom, amit ide nekem leírtak, mert szeretném megköszönni valakinek azt a munkáját, amire nagyon nagy szükségünk van. Jól tudjuk valamennyien, mennyire támadják Magyarországot, mennyire támadják a magyar kormányt, és egyáltalán milyen ellenséges hangulat vesz bennünket körül, keleten, nyugaton egyaránt. Moszkvában él egy asszony, aki Lyubov Siselina asszony, hadd mutassam be őt egy pillanatra, most meg is lepődik, aki az Orosz Tudományos Akadémia Európai Intézetének osztályvezetője, politológus, az Orosz-Magyar Baráti Társaság elnökhelyettese, és igen kemény vitákban állt ki mellettünk, állt ki Magyarország igazsága, magyar kormány igazsága mellett. Köszönöm szépen! Köszönöm a magyar média közreműködését, híradását erről az eseményről, és végezettől szeretettel hívok mindenkit, családtagokat, közreműködőket, támogatókat, kitüntetetteket, híveinket, kedves közönséget egy kis fogadásra. Ehhez a Borta-Béres szőlőbirtok és pincészet adományozta, de a béres cseppek előtt énekeljük ezt szózatot. Oh
találkozzunk esztendő múlva és Gyula születésnapján, és kérem a jelenlévőket is, hogy javaslataikkal járuljanak hozzá a kitüntetettek névsorához. Most pedig kóstoljuk meg a béres cseppeket. Köszönöm.